Fogaras-Brassótól úgy 70 kilométerre nyugatra fekszik. 1910-ben 6579 lakosából 3357 volt magyar, 2174 román és 1003 német. Felekezet szerint 1409 római katolikus, 1323 református, 1262 görögkatolikus, 1003 ortodox, 830 evangélikus, 514 izraelita, 229 unitárius és 9 egyéb. A település első említése 1291-ből maradt fenn Fogros alakban. A név eredetére nézve több feltételezés létezik. Egyik magyarázat szerint Fogaras neve a magyar fogoly madárnév nyelvjárási fog-or változatából származik. Más feltételezés szerint a Fogaras folyóról kapta nevét. Inkább anekdotának számít az a magyarázat, amelyet Kőváry László Történelmi adomák című művében Benkő Józsefre hivatkozva említ. Építésénél a munkások oly jegyeket kaptak, mint kapnak most is a nagyobb építészeti vállalatok munkásai, miket aztán hetenként beváltanak. Az itt kapott pénzjegyek fából voltak, és a nép Fagarasnak nevezte. Innen kapta volna Fagaras, vagy mint ma mondjuk, Fogaras, vára nevezetét. Erdély egyik legbiztonságosabb vára. A fogarasi havasok lábánál, a Brassóból Nagyszebenbe vezető út mentén, az Old bal partján fekszik az ősi város, Fogaras, központjában Erdély egyik legbiztonságosabbnak tartott síkföldi várával. A szabálytalan alaprajzú, megközelítően négyszög alakú várat egykor mintegy 80 méter széles, 6-8 méter mély vizesárok övezte, amelybe az Olt vizét vezették. A vár keleti oldalán, a mai kőhíd helyén eredetileg cölöpökön nyugvó fahíd vezetett a jelenleg 6 méter magas, lőrésekkel ellátott, téglából rakott, emeletes kaputoronyhoz. A külső védőfal háromszögletét egy-egy új olasz rendszerű, úgynevezett füles bástya, míg a negyedik, északkeleti sarkát egy olasz rendszerű bástya védelmezte 6-6 ágyúval. A kaputornyon keresztül az út a belső várat kerítő keskeny falszorosba, az úgynevezett Zwingerbe vezet, ahol a bejárat mindkét oldalán a külső védőfalhoz épült, különböző rendeltetésű helyiségek sorakoznak. A nagyterem, amit országháznak neveztek. A falszoroson belül áll a külső fal vonalát követő, kétemeletes várkastély épülete, ami a belső várudvart fogja közre. Déli oldalán, a széles, kör alakú oszlopokon árkádos folyosó mögött, az első emeleten volt a nagyterem, ahol a tanácskozások is folytak. Ezt még az elmúlt században is országháznak nevezték. A bejárati faragott ajtón még ma is megvannak a kőcímerek és a díszes zárókövek. Állnak még a szobák, ahol Erdély fejedelmei mulattak. Kis Gábor, az Erdélyi várak, Várkastélyok című könyvében ír arról, hogy az emeleten volt a flandriai kárpitokkal díszített ebédlőterem, a társalgó, a személyzet lakószobái, a várkapitány, a számtartó, az udvarbírák, a pohárnokok és mások szállása. A szobák, termek, ahol Erdély fejedelmei mulattak, állnak még. Itt halt meg 1690. Április 15-én első Apafi Mihály fejedelem. A kápolna a várkastély északi szárnyában helyezkedett el, míg az északkeleti végében az ablak nélküli börtön volt, ahol Haller János, Cserei János, Béldi Pál, Bethlen Miklós, Naláci András és mások raboskodtak. Amit egy 1673-ból származó leltárból lehet megtudni. Amikor Fogaras várát Voldorfi Morgondai György várnagytól Fogarasi Boér Zsigmond, az új várnagy 1673.
Március 29-én átvette, az ekkor készült leltárból megtudjuk, hogy a vár bejárata ekkor is a keleti oldalon volt, ahonnan 3 nagy kapu vezetett a belső várba. A külső bejárat nagy és kiskapából állott, amely lánccal és lakattal záródott. A középső hídkaput kötelekkel húzták fel, és ezek fölött volt a vár nagy lakása. Háza héján egy ágyú, 3 fontos. A tömlőctartó őrzésében 75 pár emberlábára vas, míg kézibilincs 14 pár volt. Azonban tudni kell azt is, hogy a várnagy vigyázott a hóhérpallosra és a kalodára is. A bástyák és ezek tartozékai. A dokumentációkból kiderül, hogy a 6 bástya közül a Doboló bástyán 6 ágyú és egy nagy részdob. A Szabó János bástyán a zsindelyhézzezat alatt ugyancsak 6 ágyú, míg a kazamatában egy 7 fontos ágyú volt. E 2 bástya között találtak, vagy boltos, cseréppel hézzezott, pórházat, ágyúhoz és puskához való nagy mennyiségű lőporral, az alatta levő helyiségben pedig gránátokat, petárdákat, fáklyákat és még más hadi fegyvereket. A második bástya után következett a cejtház, fegyverház, utána pedig a csatornás bástya, melynek zsindelyes fedele alatt 7 ágyú, kazamatájában pedig 2 mosárágyú volt. Továbbá megemlítik a Tomori bástyát, a Tömlöc felett való bástyát, de szerepel még egy Tarka bástya is, ágyú nélkül. Erdély legszebb királyi birtoka. A fogarasi vár és uradalma egyike volt Erdély legnagyobb, leggazdagabb és talán a legszebb fejedelmi, ezt megelőzően pedig királyi birtokainak. Kezdetben Fogaras földjeként vidékeként, majd önálló vármegyeként szerepelt, Fogaras város székhelyjel, melyet az első világháború után Romániához csatoltak, és egyesítették Brassó megyével. Fogaras és környékének története szorosan összefügg az erdélyi románság történetével. Második Endre király felmenti a kereszteseket a vámfizetés terhe alól. A kereszteseket Magyarországon először második Endre király 1222 évi oklevelében említik, amikor a korábban elvett barcaságot a király visszaadta a német lovagrendnek, a Barcaföldről délre eső kunországi, havasalföldi területtel együtt, egészen az Aldunáig. Az oklevélben a király a kereszteseket, vagyis a németeket a székelyek és az oláhok földjén, terra blacorum, minden vámfizetés alól felmentette. Jó figyelni azonban még arra is, hogy a történetíróink szerint ez a terra blacorum a mai Fogaras vidékével azonos. Amikor Fogarasnak még nem volt vára. Kis Gábor közléséből derül ki, hogy a Fogaras vidéke elnevezés még az 1224 évben is ismeretlen, lakói csak az oláhok erdeiben, in Silva blacorum laktak. Amint azt már röviden említettük, Fogaras neve először tehát az erdélyi káptalan 1231 évi oklevelében tűnik fel, amikor Terra Boyet Folyla földjét, ekkor az Old partján, és Terra Zumbutelt Szombathely földjét, Alsó-Szombatfalva néven Terra Fugros, vagyis Fogaras földjéhez csatolták. Fogarasnak ekkor vára még nem volt, birtokosa pedig az oklevél szerint egy bizonyos Trul, amit Ugrin mester oklevelekkel bizonyított. A 13. század végén Ugrin mester az őseitől örökölt birtokainak visszaszerzése miatt 1291-ben 3. Endre király ellen pert indított. Amikor Gyulafehérváron minden nemessel, Szásszal, Székellyel és Olával a véget gyűléseztünk, írja az oklevél, hogy helyreigazítsuk állapotjainkat. Ugrin mester oklevelekkel be is bizonyítá, hogy Fogarast és Szombathelyt igazságtalanul vették el tőle, és mindenestül visszaadtuk Ugrin mesternek. Fogarasvára azonban ebben az oklevélben még nem szerepel. A tatárjárás során az amúgy is gyéren lakott barcaság lakossága csaknem teljesen kipusztult. Ezután a szász vezetők, a vlah kenézek bizonyos szabadalmakat, nagyobb földterületeket és jövedelmeket nyertek királyainktól ezekre a területekre, azzal a kötelezettséggel, hogy azokat népesítsék be. Ilyen körülmények között népesült be a 13. század végétől Fogaras vidéke, lehetőséget nyújtva a havasokon túli vlachoknak, hogy e területen letelepedhessenek.
Ezek az új lakosok barmaik ötvenedével adóztak, és mint várnépek teljesítettek szolgálatokat az épülő Fogaras vára részére. Egy vélemény szerint a vár alapjait a Csák nemzetség újlaki ágából származó Pós mester rakja le. Fogaras és vidéke Ugrin mester halála után apor Onypö László vajda birtokába került, aki 1310 körül a mai várhelyén faerődítményt épített. Más vélemény szerint Fogaras várának alapjait a Csák nemzetség újlaki ágából származó első Bás Kaims unokaöccse, Pós mester rakta le 1227-1233 között. Azonban még meg kell említenünk azt is, hogy Fogaras vidékének betelepítése során a havasalföldi vajdák olyan érdemeket szereztek, hogy a mindenkori magyar királytól hűbérül kapták Fogaras várát és a hozzátartozó uradalmakat. Az első ilyen vajda Vlad, László, azaz Lackó, aki 1369-től a vojvoda Transzalpinus, havasokon túli vajda cím mellett 1372-től Dux Nocae Plantationis de Fogaras, a fogarasi új telepítvény hercege címet is használta. A vajda nem független, uralkodói jogon bírta Fogarast, mert ez évben első, Nagy Lajos királytól mint természetes uralkodó, Doimönó Nostro Naturali kérte az adomány megerősítését. Demján László műemlékvédő építész az alábbiakkal egészíti ki. Néhány, eddig még kérdéses gondolat tisztázása. Többek szerint a helyi besenyő szóhasználatú fagarsú kőrisvíz vagy fásvíz kifejezésből eredeztethető Fogaras neve. Innen kaphatta a hegység, majd a kialakuló település is a nevét. Visszakanyarodnék egy alapgondolathoz. Hogyan alakulhatott ki az a körülmény, amely a magyar síkvidéki határvédő földvártól a mai idegenkézben lévő kővárhoz vezetett? A 13. században említett első, nagyobb számú szláv-bolgár besenyő népesség már területekkel és komolyabb élettérrel terrablakorum is rendelkezett a szászok, betelepített teutonok és székely magyarok uradalmai mellett. Az állandó harcokban álló magyar királyok ennek a szép fekvésű vidéknek a védelmét a szintén keresztény királyságunkhoz tartozó aldunai havaselve vajdáinak, Soltész, Kenéz, hűbéri felügyeletére bízták. Ez a státus hallgatólagosan már örök adományként volt tekinthető a későbbiekben, egészen Hunyadi koráig. Annyira szabad kezet kaptak, hogy önálló fogarasi hercegnek nevezték magukat, és az észlelhető oszmán mozgolódás és helyi torzsalkodások elől rendszerint Erdélybe menekültek. Így a teljes udvari és egyházi, valamint az előretolt áttelepülési törekvéseikkel Nuova Plantatio évszázadokon át kialakíthatták új, fogarasföldi otthoneikat. A későbbi Fogaras vármegye igazából Fogarasvára, és városán kívül mintegy 60 települést ölelt fel, központban a fogarasi járással. A mohácsi vereség utáni szétesett Magyar Királyság keleti, erdélyi része a Habsburgok által nem uralt, önálló protestáns fejedelemséggé alakult. Lassan az Oszmán Birodalom vazalluszává válva, már ekkor feltűnt a volt hűbéres románság jóérzékű politikai diplomáciája. Vérszemet kapva, várkapitányi minőségükben kiskirálykodva uralkodhattak, basáskodhattak és fosztogathattak, mi több, még önkényesen erdélyi fejedelemmé való választatásuktól sem riadtak vissza. Mindezek fölött szemet hunytak vagy asszisztáltak meghatalmazóik. Ugyan többször hoztak rövidtávú ítéleteket az oláhok megfékezésére, hosszú távon részükről ez nyereséggel zárult. Mivel folyamatosan ott voltak minden összeesküvésben a Habsburgház és a Porta között, biztosították állandó vezető erejüket a már többvallású Erdélyben, és az ortodox dogmák előtérbe helyezését is elérhették. Érdekesség, hogy az első görögkatolikus esperességüket, majd püspökségüket is előbb Fogarasra, majd Balázsfalvára helyezhették. Az egyszerű népet meg folyamatos ellentétbe állíthatták az uralkodó réteggel és az ősonos magyarokkal. A vár építésének ideje bizonytalan, a történészek szerint Fogaras és környékének története szoros összefüggésben van az erdélyi románság történetével. Az olá elnevezés a vlach szóból származik, és a románokat jelölték vele a Magyar Királyságban. A románok nevével a Magyar Királyságban először második.
András király, 1205, 1235, 1222. Évi oklevelében találkozunk, amelynek értelmében az 1211-től a Barcaságba települő, majd az Al-Duna mentén a havasalföldi kunszállásterületek tetemes részét is ellenőrzése alá vonó német lovagrend szabad vámmentes sószállítási engedélyt kapott, valamint a király a német földről érkező kereszteseket a székelyek és a blakok, oláhok, földjén, ami az oklevélben, mint terra blacorum szerepelt, minden vámfizetés alól felmentette. A történészek szerint az oklevélben szereplő terra blacorum, vagyis az oláhok földje a mai Fogaras vidékével azonos, vagyis az elsősorban legeltető, nomád területváltó népesség itt telepedett le először a Kárpát-medencében. Fogaras neve először az erdélyi káptalan 1231. Évi oklevelében tűnik fel, amikor Volja földjét az Olt partján és Alsószombatfalvát Fogaras földjéhez csatolták. Ekkor Fogarasnak vára még nem volt, birtokosa pedig az oklevél szerint bizonyos Trull. A tatárjárás során az amúgy is gyéren lakott Barcaság lakossága csaknem teljesen kipusztult, Fogaras vidékére a havasokon túlról érkező vlachok telepedtek le. 1291-ben Ugrin mester az őseitől örökölt birtokainak visszaszerzése miatt harmadik. András király 1290-1301 előtt pert indított, aminek eredményeként a király visszaadta neki Fogarast, azonban vár ebben az oklevélben sem szerepel még. Fogaras és vidéke Ugrin mester halála után Apor László vajda birtokába került, aki 1310 körül a mai vár helyén fa erősséget épített. Más vélemény szerint Fogaras várának alapjait a csák nemzetség újlaki ágából származó első Báskaims unokaöccse, Pós mester rakta le 1227-1233 között, tehát még a 13. században. A tatárjárást követően Fogaras vidékének betelepítése során a havasalföldi fejedelmek olyan érdemeket szereztek, aminek köszönhetően a 14. század második felétől a mindenkori magyar királytól hűbérül kapták Fogaras várát és a hozzá tartozó uradalmat. Az első ilyen fejedelem az első Károly magyar királyt 1308-1342 és seregét törbecsaló és az 1330 novemberében vívott posadai csatában győztes első Basarab unokája, első Vladislav László, aki 1364-től havasokon túli vajda cím mellett 1372-től a fogarasi új telepítvény hercegi címet is használta. A fejedelem nem független, uralkodói jogon bírta Fogarast, mert ez évben első Nagy Lajos királytól, 1342-1382, mint természetes urától kérte az adomány megerősítését. A 15. században Fogarast birtokló havasalföldi fejedelmek, első Öreg Mircea, első Mihályl, második Dán, második Radu, első Alexandru, második Vlad Drakul, második Vladislav, harmadik Vlad Cepes, Drakula, uralkodása alatt gyakoriak voltak a török beütések Erdélybe, melyeket Hunyadi János temesi gróf, Szörényi bán, erdélyi vajda szüntetett meg egy időre 1442. Március 25-i szebeni és 1442. szeptember 6-ai vaskapui, Zajkányi győzelmével. 1456 tavaszán, azzal az ürüggyel, miszerint az ortodox lakosságot erőszakosan katolikus hitre kényszerítik, a korábban Hunyadi János támogatását élvező második Vladislav havasalföldi fejedelem betört Erdélybe, elfoglalta Fogarast, és keményen fellépett a környékbeli szászokkal szemben. 1464-ben Mátyás király, 1458-1490 kivette Fogarast a havasalföldi fejedelmek kezéből, és azt Vingárti Geréb Jánosnak, Szilágyi Erzsébet Zsófia nevű testvérének férje, a későbbi erdélyi vajdának és fiainak adományozta. 1505-ben Tomori Pál lett a fogarasi várkapitány. Az 1480-as években Mátyás király Fogarast fiának, Korvin Jánosnak adományozta, kinek halála után 1505 őszén második Ulászló király 1490-1516
Bornemissza Jánosnak adta a birtokot. Bornemissza Tomori Pált nevezte ki várnagynak, aki 1514-ben Fogarasról sietett Budára a Dózsa György vezette parasztfelkelés hírére, hogy Bornemissza budai várnagy lovasságát vezesse. A parasztfelkelés leverése után hűséges szolgálataiért megkapta Munkács várának parancsnokságát, amihez társult az erdélyi kamarák felügyelője titulus is. Tomori 1520-ban szétosztotta vagyonát rokonai között, és belépett az obszerváns ferencesek közé. Egy éggel később, 1521-ben a törökök bevették a déli végvárrendszer kulcsának számító Nándorfehérvár erősségét, a Magyar Királyságban pedig egyre többen gondolták úgy, hogy az immár védtelen ország seregei élére Szapolyai János főkapitány mellé Tomori Pált kell kinevezni másik főkapitánynak, akinek emellett felajánlották az éppen megüresedett kalocsai érseki hivatalt is. Tomori azonban csak a pápa utasítására hagyta el a kolostort 1523-ban és vette át a hivatalokat, majd 1526-ig irányította az oszmán hódítók elleni küzdelmeket a szerémségben. Májusban nevezték ki az ország alsó részeinek főkapitányává, és rögtön cselekednie kellett, mivel Ferhát pasa 12 000 fős seregével támadásba lendült a Száva mentén. 1523. augusztus 6-7. között Száva-Szentdemeter és Nagyolasz vidékén a zsoldosokból, végvári katonákból, nemesi bandériumokból álló magyar csapatok győzelmet arattak a törökök felett, de a sikert már nem volt módjuk kiaknázni. Az 1521 és 1526 között szerémségi harcokat mutatja be Vadász Szilárd 3 részes történelmi regénysorozata, a Végvári krónikák. Sajnos Tomori Pál kalocsai érsek sem tudta megállítani a hatalmas túlerővel támadó Szulejmán szultánt. 1526. augusztus 29-én a mohácsi síkon vesztette életét, mint a magyar seregek vezére. Majlát István kőből és téglából építette fel Fogarasvárát. Habsburg első Ferdinánd 1527-ben Fogarast Gerendi Mihály erdélyi kincstárnoknak ígérte, de miután Majlát István a Mohácsnál meghalt ifjú második Lajos király Pozsonyban őrzött kincseivel hozzápártolt, a vár fele részét neki, míg másik felét Nádasdy Tamásnak adományozta. Majlát, hogy egész Fogarast megszerezze, 1528-ban Szapolyai János király pártjára állt, 1530-ban feleségül vette Nádasdy Tamás országbíró, később Nádor húgát, Annát, akinek javára aztán 1532-ben Nádasdy lemondott Fogarasról és tartozékairól. 1534-ben Lodovico Gritti kormányzó meggyilkoltatta Cibak Imre váradi püspököt, majd a fejét elküldte a brassói ferences rendi papoknak. A püspök kegyetlen meggyilkolása és holttestének megcsonkítása miatt nyílt nemesi ellenállás robbant ki Gritti ellen, aminek az élére Majlát István állt. Gritti török-magyar havasalföldi csapataival Medgyesvárába húzódott vissza, amit az erdélyi seregek a szövetséges havasalföldi és a török által Gritti megsegítésére küldött, de végül az ostromlókhoz átállt moldvai csapatokkal együtt megostromoltak és bevettek, a pargali Ibrahim nagyvezír kegyeltjének számító, fondorlatos Grittit pedig lefejezték. Majláti, aki 1534-ben erdélyi vajda lett, Fogaras korábbi, főként fából álló várát lebontatta és helyére 1535-1540 körül kőből és téglából épült, magas fallal és vizesárokkal kerített kétemeletes várat építtetett. Majlát István 1539-ben Balassa Imrével és Kendi Ferenccel szövetséget kötve pártot ütött János királlyal szemben, amiért az 1540. április 14-ére Tordára hirdetett országgyűlés főben járó bűnben elmarasztalta, javait elkoboztatta és halálra ítélte, de az ítéletnek nem tudtak érvényt szerezni. János király 1540. júliusában bekövetkezett halála után Fráter György megkísérelte Majlát hatalmát megtörni, aki a király halálát követően nyíltan arra törekedett, hogy Erdély fejedelmévé válasszák meg, azonban a törökök nem támogatták. Ezekben az években többször is megostromolták a Majlát által megerősített Fogarasvárát, amit 1540-ben Török Bálintnak is ostrom alá kellett volna vennie.
de ő vonakodott attól, hogy Majlát ellen ténylegesen harcba bocsátkozzon, mivel régi barátok voltak. 1541-ben török és moldvai csapatok fogták körül Fogarast, ahonnan Majlátot csellel kicsalogatták, július 20-án elfogták, majd Péter moldvai fejedelem Konstantinápolyba vitette, ahol a Héttoronyba zárták. A sors furcsa fintora, hogy hamarosan török Bálint is a Héttoronyba került, hiszen mikor a törökök Budavárát 1541. augusztus 29-én csellel elfoglalták, a szultáni táborba látogató fegyvertelen magyar főurat elfogták és fogságba vetették. Majlát István és török Bálint is fogságban halt meg 1550-ben. Nevüket a Héttoronyban ma emléktábla őrzi. Majlát István lányát, Majlát Margitot Somlyói Báthori András Báthori István későbbi erdélyi fejedelem és lengyel király testvére, vette feleségül fiaik közül ketten Báthori Boldizsár és Báthori András bíboros rövid ideig Erdély fejedelmei is voltak, de mindkettejüket meggyilkolták, míg harmadik fiú, Báthori István vitte tovább a családi nevet, akinek a fia, Báthori Gábor szintén Erdély fejedelme lett. Fogarast 1567-ben Békés Gáspár kapta zálogba. Majlát bukása után Fogaras és uradalma továbbra is megmaradt özvegye, Nádasdy Anna birtokában, melyre 1558-ban Izabella királynétól, Szapolyai János király özvegyétől új adományt is nyert. Anna asszony halála után fiának, Majlát Gábornak a birtokába került Fogaras, aki feleségével, Bánffy Annával költözött a várba. Első Szulejmán szultán 1566. évi magyarországi hadjárata idején Majlát Gábor lett az erdélyi hadak egyik vezére, de Békés, vagy Bekes, Gáspár elhitette vele, hogy János Zsigmond fejedelem el akarja őt fogatni, és a töröknek ki akarja szolgáltatni. Félelmében Majlát a fogarasi uradalmat tartozékaival együtt, a Gyalui várban 1566. augusztus 6-án kötött szerződéssel 30 000 forintért eladta a fejedelemnek, míg ő Felső Magyarországra költözött. János Zsigmond fejedelem 1567-ben 30 000 forintért elzálogosította Fogarast főtanácsosának, Békés Gáspárnak, majd amikor a törökök támogatásával és az erdélyi rendek választása alapján 1571-ben Somlyói Báthori István későbbi lengyel király lett az erdélyi fejedelem és megtudta, hogy a Habsburg Miksa által támogatott Békés a fejedelemségre tör, támadást indított ellene. Békés Fogaras várába vonult vissza, onnan szervezkedett, miközben Báthori seregei elfoglalták Békés enyedi és alvinci birtokait, majd 1573. októberében 2 heti ostrom után Fogaras várát is bevették. Békés azonban fiát és kincseit hátrahagyva Bécsbe tudott menekülni. 1575. júniusában Békés császári támogatással visszatért Erdélybe, ám a kerelőszentpáli csatában végül Báthori erdélyi seregei győzedelmeskedtek, Békés pedig elveszítve a császáriak támogatását, lengyel földre menekült, ahol később a lengyel trónt megszerző Báthori István lovassági parancsnoka lett, szolgálatainak fejében lengyel és litván nemességet kapott. Fogaras és uradalma Békés Gáspár legyőzését követően Báthori István erdélyi fejedelem birtoka lett, aki az 1573-as ostromban megrongálódott várat kijavíttatta. 1576-tól 1581-ig Báthori Kristóf, mint vajda kormányozta Erdélyt, a lengyel földre távozó öccse, Báthori István nevében és utasításai szerint. 1588-ban lett nagykorú és teljes jogú erdélyi fejedelem Báthori Kristóf és Bocskai Erzsébet, Bocskai István testvére fia, az ingatag jellemű, kapkodó politikát folytató, kegyetlen Báthori Zsigmond. 1588 és 1594 között Báthori Boldizsár Báthori András és Majlát Margit fia. A fejedelem unokatestvére tartózkodott Fogaras várában. A palota déli szárnyán ő alakítatta ki a 2 sárkácsort. 1591-ben kitört a 15 éves háború, 1593-ban pedig a török szultán felszólította Báthori Zsigmond fejedelmet, hogy az erdélyi csapatokkal csatlakozzon a török seregekhez, a fejedelem azonban nagybátyja, Bocskai István váradi kapitány tanácsára úgy döntött, hogy a Habsburgok törökellenes ligájához csatlakozik. Az erdélyi rendek félve a szultán bosszújától nem fogadták el a fejedelem terveit,
így 1594-ben Zsigmond lemondott a trónról unokatestvére, Báthory Boldizsár javára. Azonban a könnyen befolyásolható Zsigmond rövidesen nagybátyja, Bocskai István segítségével visszatért az erdélyi fejedelemség élére és több ellenzéki főurat, köztük unokatestvérét, Báthory Boldizsárt, annak mostoha apját, Ifjú Jánost, Majlát Margit második férjét, a Kendi testvéreket, Kovacsóci Farkas kancellárt és Bornemissza Jánost, az egri hős Bornemissza Gergely fiát kivégeztette, illetve meggyilkoltatta. 1595-ben Fogaras várát és a hozzá tartozó 64 faluból álló uradalmat Báthory Zsigmond a Habsburg-házból választott feleségének, Mária Krisztierna főhercegnőnek kötötte le hitbér fejében. 1599-ben Vitéz Mihály foglalta el Fogarast. Báthory Zsigmond 1599-ben már harmadik alkalommal mondott le a fejedelmi trónról és hazahívta lengyel földről másik unokatestvérét, Báthory András bíborost, az 5 éggel korábban általa meggyilkoltatott Báthory Boldizsár testvérét. A bíborost, aki vissza akart térni a szultán oldalára, azonban nem fogadták el az erdélyi nemzetek közül a szászok és a székelyek, valamint sem a törökök, sem a Habsburgok nem támogatták. Még 1599 őszén támadás érte a belső ellentétek miatt meggyengült Erdélyt, Rudolf császár felbujtására második. Mihály havasalföldi vajda, aki később Vitéz Mihály néven erdélyi fejedelem lett. 1599. Október 17-én a Bodzsa-szoroson át betört a fejedelemségbe. Október 25-én elfoglalta és feleségének, Sztancának adományozta Fogarast, majd a hozzá csatlakozott székelyek segítségével Schellenbergnél legyőzte Báthory András fejedelem seregét. A Moldva felé menekülő bíborost Csíkszentdomokos határában egy székely lófő, Balázs Mihály egy fokossal meggyilkolta. Ezután Vitéz Mihályt november 26-án Gyulafehérváron erdélyi fejedelemmé választották. A magyar nemesek azonban nem támogatták, és segítségül hívták ellene a Vitéz Mihályra féltékeny Zordzsó Basta császári hadvezért. 1600. szeptember 18-án a Miriszlói csatában Basta zsoldos serege legyőzte Mihály moldvai, havasalföldi, székely és kozák csapatokból álló seregét. A vereség után Vitéz Mihály a Bodzsa-szoroson át kivonult Erdélyből. A rendek pedig a lécfalvi országgyűlésen Fogarast Csáky István országos főkapitánynak adományozták. Bocskai István erdélyi fejedelem vezére Gyulasi László 1605-ben Erdély nagy részének meghódítása után Fogaras ellen indult. Jövetelének hírére a császári őrség fellázadt, parancsnokukat, Glac Jánost megölték és a várat 1605. július 7-én feladták. Ettől fogva Fogaras fejedelmi birtok lett, amit az erdélyi fejedelmek feleségeiknek engedtek át. Bethlen Gábor a várat és uradalmát 1626-ban második feleségének, brandenburgi Katalinnak ajándékozta, aki férjének halála után az 1630-ban fejedelemmé választott első Rákóczi Györgynek adta el. Ő viszont feleségére, Loránthi Zsuzsannára ruházta át. Bethlen Gábor és első Rákóczi György fejedelemség idején került sor a vár utolsó nagy átalakítására. Ekkor alakult ki az erősség végleges, ma is látható képe a kényelmes lakhatást biztosító, emeletes, lojjás folyosóval rendelkező palotaszárnyat is magába foglaló, 4 saroktornyos várkastéllyal, melyet egy külső várfal vett körül 4 szélén egy-egy sarokbástyával. A 6-6 ágyúval felszerelt 4 bástya közül 3 új olasz rendszerű, úgynevezett füles bástya, míg a 4., a vár északkeleti sarkát védő egy óolasz rendszerű bástya. A külső várfalon és a sarokbástyákon kívül az Olt folyó vizéből feltöltött széles árok szolgálta a vár védelmét. Második Rákóczi György fejedelem 1657-ben a porta tiltása ellenére indított lengyel hadjáratának tragikus következményei lettek. A törökök büntető hadjáratot indítottak Erdély ellen, amit a krími tatárok is végigdúltak. Az erdélyiek a nyomorúságos állapotokért, a magas adók miatt, a túlzott engedékenységgel vádolt Barcsé Ákos fejedelmet tartották felelősnek, aki a második Rákóczi Györggyel szemben mutatott tehetetlensége miatt a porta támogatását is elvesztette. Ekkor a tatár fogságot megjárt Kemény János második
Rákóczi György egykori hadvezére lépett fel trónkövetelőként, aki ostrom alá vette a Barcsay Ákos testvére, Barcsay András által védett Fogarasvárát, amit a békességre törekvő Barcsay fejedelem erre utasító levelének készhezvétele után testvére végül feladott. Kemény János ennek ellenére 1660. május 16-án felakasztotta Barcsay Andrást, akit azzal vádolt, hogy továbbra is kapcsolatot tartott a havasalföldi és moldvai vajdákkal, és leveleiből az is kiderült, hogy a törököt az országba hívta. Az 1660. novemberében Örményesnél vívott csatában Kemény János legyőzte a fejedelem másik testvére, Barcsay Gáspár által vezetett sereget, az ütközetben maga a vezér, Barcsay Gáspár is elesett. Ezt követően Barcsay Ákos, aki belefáradt a kormányzás terheibe és az őt ért jogtalan vádakba, 1660. december 31-én lemondott a fejedelemségről, amit Kemény János szerzett meg. Barcsay azonban lemondásával sem tudta elkerülni végzetét. 1661-ben Kemény János elfogadta és júliusban a Görgényből Kővárra történő szállítása során kozmotelként Barcsayt meggyilkolták. Kemény Jánost a Porta nem fogadta el fejedelemnek, ezért ő felmondta a török szövetséget és Habsburg első Lipót császártól kért védelmet. Ekkor egy támadó török sereg indult Erdélybe Ali pasa vezetésével, mely elől Kemény János a királyi Magyarország területére menekült. 1661. szeptember 14-én Marosvásárhely közelében, az 1660. novemberében 3 év tatár fogság után Erdélybe visszatérő, majd birtokaira visszavonuló Apafi Mihályt tették meg a törökök Erdély fejedelmének. Szintén 1661-ben a Kücsük Mehemed jenői bég vezette török csapatok ostrom alá vették Fogarasvárát. Az ostromban részt vett a világutazó és történetíró Evlia Cselebi is, aki leírta, hogy az erősség Erdély királyai alá tartozik, de szászmagyarok hatalmában van. Mivel Kemény János erdélyi fejedelem birtoka és katonasága itt volt, azért kapitánya, Bethlen Gergely nem hódolt meg. A várost felégető, a várat ostromló törökök az ostrom 15. napján erősítést kaptak, aminek hatására a várkapitány feladta Fogarast. Az elfoglalt várba Jusuf bég vezetése alatt török őrséget helyeztek, majd első Apafi Mihály fejedelemé lett. Kemény János azonban megpróbálta visszaszerezni a fejedelmi trónt, és bár a Montecuccoli vezette császári hadak cserben hagyták, 1662. január 23-án a Segesvár melletti Nagyszőlősnél mégis megütközött Apafi Mihály és Kücsük Mehemed jenői bég seregeivel, de csatát vesztett és ő maga is elesett. Első Apafi Mihály Fogarason halt meg 1690-ben. Első Apafi Mihály fejedelem 1663-ban feleségének, Bornemissza Annának adományozta Fogarasvárát, ahol uralkodása során 10 alkalommal tartottak országgyűlést. Budavárának 1686-os visszafoglalása, valamint a törökök folyamatos visszaszorulása és az ország felszabadítása következtében Apafi Habsburg Lipót oltalma alá helyezte Erdélyt, az önálló külpolitika feladásával lemondott a függetlenségről, de megtartotta önállóságát a belügyekben. Karasza császári főparancsnok nyomásgyakorlásának hatására az erdélyi rendek gyűlése 1688. május 9-én elfogadta a fogarasi nyilatkozatot, ami Erdélynek a Portától való elszakadását és első Lipót császár uralma alá helyezését jelentette ki. Bornemissza Anna fejedelemasszony 1688. augusztusában bekövetkezett halála után első Apafi Mihály búskomorságba esett, majd 1690. április 15-én Fogarasvárában ő is meghalt. A várat és uradalmát a fejedelmi pár egyetlen életben maradt fia, második Apafi Mihály örökölte, akinek 1713-ban bekövetkezett halálával Fogaras kincstári birtok lett. 1942-ben a két apafi hamvait a kolozsvári Farkas utcai templomban helyezték végső nyugalomra. Fogarasvárát második Rákóczi Ferenc szabadságharca alatt a kurucok a császári őrségtől nem tudták elfoglalni. 1762-ben Mária Terézia Fogarast és uradalmát 80 000 forintért a 100 universitasnak zálogosította el 99 évre.
1878-ban hozták létre Fogaras vármegyét, a város képviselője volt 1892-ről 1910 között Mikszáth Kálmán, a várral szembeni gimnáziumban tanított Babics Mihály 1908-1911 között. Az első világháborút követően az Erdélyt megszálló románok kezére került a vár, akik 1950-ben Fogaras vármegyét egyesítették Brassó megyével. 1948-1960 között kommunista börtön működött a várban, az 1950-es években 165 politikai fogoly halt meg falai között, ahol napjainkban vármúzeum, népművészeti műhely és turistaszálló működik. A kaputornyon keresztül az út a belső várat kerítő keskeny falszorosba, az úgynevezett Zwingerbe vezetett, ahol a bejárat mindkét oldalán a külső védőfalhoz épült, különböző rendeltetésű helyiségek sorakoznak. A falszoroson belül áll a külső fal vonalát követő, kétemeletes várkastély épülete, amely a belső várudvart fogja közre. A várkastély sarkain álló tornyok közül 3 sokszögű, a kör alapról induló délnyugati torony a vörös vagy öreg torony felső részén szintén sokszögre vált, tetőzetéből kis melléktoronyhoz hasonlító tornyocska emelkedik ki. A várkastély délkeleti tornya a sokszögű Tomori torony, mely a mohácsi csatában hősi halált halt Tomori Pálról kapta a nevét, aki 1505 és 1514 között volt Fogaras várkapitánya. A falszoros másik oldalán álló új olasz típusú sarokbástya a tölgyfapadolású, fa majd később kőből épített őrbódéval rendelkező bátoribástya, vagy dobolóbástya. Egy 1632-es leírás szerint több ágyú és mozsárágyú szolgált a bástyán, egyik Majlát István, 2 pedig Habsburg első Ferdinánd címerével, ugyancsak Majlát korából, egy továbbin Báthori Boldizsár címere a 16. század végéről, míg egy másikon Vitéz Mihály vajda címere volt látható. 2 fújtatója az ágyúk füstjét távolította el. 1656-ban ide helyezték el a riadó dobját, innen ered a bástya másik neve. A 4 sarkon álló bástyákat 6-8 méter vastag, földdel feltöltött 2-s kőfal köti össze, 50 méter hosszan a nyugati oldalon, 70-70 méter hosszan a keleti és északi oldalon. A külső várfal vastagsága lehetővé tette számos belső helyiség kialakítását különféle rendeltetésekre az évszázadok során, valamint a falhoz támaszkodva is álltak építmények a középkor és kora újkor folyamán. A déli falnál állt a lőporház, ahol az 1665-ös leltár szerint 36 hordóban tárolták az ágyúknak a lőport, 15 hordóban finom lőpor volt a puskáknak és a lángvetőknek, 50 hordóban pedig a muskéták lőporát tárolták. Egy másik helyiségben 20 nagy gránátot, 68 nagy és 348 kisebb lángvetőt és 23-23 rövid, illetve hosszú nyelű tűzköpőt említ a leltár. A vár déli oldalán tovább haladva feltűnt a várkastély délnyugati 5 emeletes saroktornya, a Vörös torony, ami a vár első, ezért nevezik öreg toronynak is, és legmagasabb tornya, 3 méter vastag falakkal és 9 méter átmérőjű belső térrel. Valószínűleg a 14. vagy 15. században kezdték el építését, helyiségeit a következőképpen használták. A legalsó szinten pince, az első szinten kincstár volt, emiatt még 1632-ben is aranyos tárháznak nevezték. A második szinten a fejedelmek laktak, a harmadik és negyedik szinten a fejedelmek irodái, a legfelső szinten őrállás volt. 1617-ben Bethlen Gábor parancsára harangot és órát szereltek fel, tetejét aranyozott vagy rezezett gömb és szélkakas díszítette. A külső vár délnyugati sarokbástyájára, a Szabó János bástyára 6 kerekes ágyút helyeztek teljes felszereléssel, golyóbisokkal, lőporkanalakkal, kanócokkal. A sarkán egy őrbódé állt és a darabontok kis szállása, amelyek ma már nem láthatók. 1632-ben az alábbi ágyúk voltak a bástyán. Egy Rudolf császár címerével díszített ágyú, továbbá egy Moldva címeres Vitéz Mihály vajda korából. Egy Békés Gáspár címeres, a Csuka nevű ágyú Nagyszeben címerével, valamint a Medve és a Fülemüle ágyúk. A bástyára felsétálva kinéztünk a külső várfal pártázatos külső köpenyének lőrésein a vízzel töltött várárokra,
valamint a déli, majd a nyugati várfal külső oldalára. Továbbá a bástyáról jól rá lehetett látni a belső várkastélyra. Szemben velünk emelkedett a Vörös torony, jobbra a Tomori torony, míg balra a Fekete torony. A nyugati külső várfal mentén álltak a hercegi istállók, melyek nem csak a várurak lovainak adtak otthont, hanem ide helyezték a várba érkező méltóságok lovait is. Az egykori istálló romjai előtt a külső és a belső várfal közötti szorosban egy vesztőhely volt látható. Hamarosan a vár északnyugati sarkához értünk. Az itt álló sarokbástya a kútjáról elnevezett csatornás bástya, amely alatt megnéztük a kazamatát is, ahol 2 ágyúállás került kialakításra. A várkastély északnyugati tornya a Fekete torony, melyet szintén a 16. századot megelőzően kezdtek el építeni, végleges alakját azonban Báthori István erdélyi fejedelem és unokaöccse, Báthori Boldizsár idején nyerte el, a 16. század végén. A torony földszintjén jártak át az istállókhoz, az első szinten raktár, a legfelső szinten az úrnő háza volt. A várkastély északi oldalán, a Fekete torony és a Tömlöc torony között áll a Tarka torony, melynek építését Majlát István idejében kezdték el, aki 1521-1541 között volt a várura, és a 16. század végén fejezték be. Alakja arra enged következtetni, hogy eredetileg itt volt a vár kápolnája, amit a várkastély északi falának középső szakaszán képeztek ki. A várkápolna 3 oldallal záródó szentélye a külső vár és a belső várkastély falai közötti falszorosba nyúlt. A 17. században a fejedelemasszonyok laktak a Tarka torony második és harmadik szintjén. A vár északi oldalán, ahol szintén állt egy építmény a források szerint, melynek első szintjén a darabontok laktak, míg az emeletét gabonaraktárként használták, tovább szétálva elértük az északnyugati sarokbástyát, mely az egyetlen ólasz típusú bástya a külső várban. A Betlen vagy sütőbástyán 1632-ben 5 kerekes nagyágyú szolgált, melyből 4 Betlen Gábor erdélyi fejedelem címerét viselte, és mindegyiknek 10-10 ágyúgolyó volt a ládájában. A bástya sarkában egy fából épült figyelőállás volt és 2 szín az ágyúk számára. A földszintjén pedig 3 sütőkemence működött 1632-től. A várkastély északkeleti sarkán áll a 16. században épült Tömlöc torony, melynek földszintjén volt a börtön, az első szinten raktár, felette fegyvereket tároltak. 1948-1960 között a kommunista rendszer idején szigorított zárkák voltak a földszinten, a torony többi részén pedig cellákat alakítottak ki. Miután körbejártuk a várkastélyt, a keletre nyíló kapun keresztül beléptünk a belső várudvarra. A várkastély déli oldalán a széles, kör alakú oszlopokon árkádos folyosó mögött, az első emeleten van a nagyterem, ahol a tanácskozások folytak, ezt még a 19. században is országháznak nevezték. A tanácsterem közelében helyezkedik el a fejedelmi lakosztály is, bejárataik a Báthori Boldizsár által építtetett, a belső udvarra néző késő reneszánsz, oszlopos árkádos lojjáról nyílnak. A fejedelmi lakosztály bejárati faragott ajtaján még ma is megvannak a kőcímerek és a díszes zárókövek. Az emeleten volt a flandriai kárpitokkal díszített ebédlőterem, a társalgó, és itt sorakoztak a személyzet lakószobái, a várkapitány, a számtartó, az udvarbírák, pohárnokok és mások szálláshelyei. Állnak még a szobák, termek, ahol Erdély fejedelmei mulattak, és ahol első apafi Mihály fejedelem 1690. április 15-én meghalt. A várkastély belső udvarát elhagyva a keleti falszorosba érünk, majd a kapábástyán és a várárkon átívelő hídon keresztül elhagyjuk az erősséget. A legutóbbi adatok szerint Fogarasnak 2021-ben 26.284 lakosa volt. Ebből magyarnak 588 személy vallotta magát.